ebben a videóban meg fogom mutatni azt, hogy laminált zsindelyre hogyan kell szakszerűen napelemtartó konzolt felhelyezni, mert az a tapasztalat, hogy nagyon-nagyon sok szépen és jól megcsinált zsindelyes tetőt tönkretesz az, hogy későbbiekben utána napelemeket helyeznek el rajta, és ezeket nem megfelelően rögzítik hozzá a tetőhöz. A napelem rögzítéséhez többféle konzol létezik, ezt kifejezetten zsindelyes tetők fedéséhez kompatibilis konzolként árulják, de nagyon fontos, hogy attól, hogy az a neve, nem úgy fogja ez a jó funkcióját ellátni, hogy fogják és bármilyen módon rácsavarozzák a tetőre, mert ezeken a csavarozási pontokon ezt követően majd be tudna ázni. Úgyhogy erre 2 példát fogok most megmutatni. Az első verziót kifejezetten az öntapadó laminált zsindely esetében szoktuk alkalmazni, amikor annyira rá van sülve már a zsindely a tetőre, hogy nincsen, vagy nagyon nehéz, és esetleg csak roncsolások árán tudnánk felhajtani a zsindelyt. Ebben az esetben kompromisszumot kell kötnünk, és mi is valóban a tetőre, a zsindelyre fogjuk rácsavarozni ezeket a konzolokat, viszont biztosítjuk azt, hogy későbbiekben a víz ne tudjon a csavarok szárához bejutni, hogy ez később ázást okozzon. Ezt nem tömítőanyaggal, vagy szivacsal, vagy akármi, amiket szoktam sajnos látni munkánk során fogjuk elérni, hanem egy plusz rétegrendet fogunk kialakítani. Feljelöltük már előzetesen a konzoloknak a helyét, itt nekünk ezt most ide kell, hogy majd kerüljön, és ezt a rögzítést fogom először megmutatni. Jó az anyag, aztán valamit is nyomok. Hát itt van valami alatta. Aha. Megpróbálom egy alatta lévő lyukba rögzíteni. Állítsd le!